Az autós gyorsasági szakág a gokart után a következő lépcsőfok. Sokan itt folytatják pályafutásukat, vagy a beszálló kategóriának nevezett Suzuki kupában, vagy a kis túrautók mezőnyében. 10 éves srácok bontogatják szárnyaikat, köztük Nagy Norbert, aki 4. szezonját töltötte ebben a bajnokságban, noha még csak 16 éves. Ahogy sokan, az alapokat ő is a gokarttal tanulta meg, majd következhetett a nagy ugrás, beleülhetett egy Ford Fiestába. Az első 3 év az nagyon gyorsan elment a Fiestával, ugye folyamatos volt a fejlődés. Ez az 1 év, ez egy kicsit nyögvenyelősebb volt, ugye új autó, hozzá kellett szokni. Sok csapatváltás volt, ugye 2-szer is mentünk át másik csapathoz. Aztán voltak gondok az autóval, ezt kicsit hosszabbnak éreztem, de ettől függetlenül várom a következőt is. Bár az eredmény mindig fontos egy autóversenyző számára, a pályája elején járó pilótáknak talán még ennél is lényegesebb, hogy mennyit tudnak tesztelni, hisz a versenykilométerek gyarapodása mellett a gyakorlás viszi őket előre. Egy kicsit le kell ülepedni a dolgoknak, picikét átgondolom, és akkor mindent átadok az autóról. Ezt mondták a csapatban is, hogy ez egy jó tulajdonságom, hogy egész jól vissza tudom adni az autónak a tulajdonságait, hogy mit érzek. Ezt még gokartban tanultam meg, mert ez ott volt nagyon fontos. Az ex-VTCC és Alfa komoly kihívást jelentett Norbinak, de annak ellenére, hogy gyorsabb, lényegesen erősebb autóra cserélte le a korábbi versenygépet, nagyon hamar megtalálta az összhangot a tűzpiros paripával. Az elején tudtuk, hogy ezt az autót elég nehéz lesz szervizelni, mert amikor ment a világbajnokságon, akkor azért egy gyár volt mögötte, és erre próbáltunk minél jobban felkészülni, hogy alkatrészben ott legyünk, hogy tényleg minden legyen hozzá. Ami volt és sikerült, volt, hogy nem. A vége felé azért már eléggé kifogytunk az alkatrészekből, és sajnos ez miatt nem tudtunk elindulni egy pár futamon. Voltak műszaki hibáink, de ettől függetlenül szerintem nem lehetetlen üzemeltetni egy ilyen autót, csak tényleg fel kell készülni. Az év elején 4 futamból 2-t Nagy, 2-t pedig a szintén Alfával versenyző Gáspár Csaba nyert. Ez a párviadal azonban nem tartott ki a bajnokság végéig, de a fiatal tehetség a küzdelmet, a fejfej melletti csatározást emelte ki a legnagyobb élményként. Ez a versenyzésnek szerintem a legjobb része, hogy amikor tényleg fejfej mellett haladunk, és itt lehet a legtöbbet tanulni. És szerencsésnek érzem magam, hogy annak ellenére, hogy ilyen kevesen voltunk ebben a kategóriában, hogy tényleg nem volt sok autó, ahhoz képest nagyon egyformák voltunk, és tényleg fejlődtünk mindnyájan. Poznanban 1/10 belül is voltunk. Nagyon szoros meccs volt végig. Nagy Norbert egyértelműen a jövő nagy bajnoka lehet. Hogy meddig jut előre, szinte csak a háttéren, a lehetőségeken múlik. Ha most választana, a következő szezont is ezzel az autóval kezdeni. Én szívem szerint maradnék ebben a kategóriában. A többiek, akik erősebbek, ott 1-2 autó van egy kategóriában, az elég szegényes. Hiába hozunk egy erős autót, nem tudnánk fejlődni, mert nem tudnám kihez hasonlítani magamat. Annak örülnék a legjobban, ha még jönnének versenyzők ebbe a kategóriába, és minél több verseny lenne többféle pályán, hogy minél nagyobb legyen a fejlődés.